hivatás, a honvédelmi miniszter is a katonák munkáját népszerűsítette a Nyíregyházi Egyetemen. Prevenció, a megelőzés és a szűrések fontosságát hangsúlyozták egy nyíregyházi szakmai rendezvényen. Honvédelmi napon népszerűsítették a katonai hivatást a fiatalok körében, a Nyíregyházi Egyetemen. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Az eseményen a területért felelős miniszter is előadást tartott, amelynek keretében bemutatta a Zrínyi 2026 honvédelmi és haderőfejlesztési programot. A látogatókat emellett repülő szimulátorral és fegyverbemutatókkal várták. Szinte egy szék sem maradt üresen a Nyíregyházi Egyetem Bessenyei aulájában kedden délelőtt. A meghívott vendégek mellett egyetemisták és középiskolások is meghallgatták a honvédelmi miniszter előadását. A Nyíregyházán született Benkő Tibor a honvédelmi nap keretében érkezett a felsőoktatási intézménybe, hogy ő is a katonák munkájára hívja fel a figyelmet, és bemutassa a Zrínyi 2026 elnevezésű programot. A fiatalokat kívánjuk elsősorban megszólítani, és lehetőséget biztosítani számukra, hogy ebben a honvédelmi és haderőfejlesztési programba ők is be tudjanak kapcsolódni. Hiszen Magyarországnak, ha egy erős, ütőképes magyar honvédséget kívánunk létrehozni, ott szükségünk van az utánpótlásra. Az utánpótlás pedig meg kell kezdeni, már a középiskolákban ott kell keresni az utánpótlás lehetőségét, majd a felsőoktatási intézményekben, az önkéntes tartalékosok révén pedig már a polgári életben dolgozók között. A felsőoktatási intézmény parkját közben egyenruhások lepték el, ők is a hivatásukat népszerűsítették már a legkisebbek körében is. Fegyverekkel, katonai kocsikkal érkeztek, ez utóbbiakban be is lehetett ülni. A látogatók között több olyan egyetemista is volt, akik a honvédséghez való csatlakozásukat sem tartják kizártnak. Hogyha nem jönne össze véletlenül ez a szak, amire járok, a gépészmérnök, akkor szeretnék én is katonasággal vagy rendőrséggel foglalkozni, és így a fegyverek is érdekelnek. Az épületben közben önkéntes tartalékosokat is toboroztak, a látogatók pedig a repülő szimulátort is kipróbálhatták. Az egyetem egyébként épp a napokban fűzte szorosabbra kapcsolatát a Honvédelmi Minisztériummal. Ennek részeként például szabadon választható tantárgyat indítanak Honvédelmi Alapismeretek címmel. Biztonsági és kulturális, identitásbeli kérdés, hogy milyen eredménnyel zárulnak a májusi EP választások, mondta el Simicskó István egy bökönyi fórumon. A kormánybiztos az április 29-én indult országjárás első megyei állomásán beszélt arról, hogy ez a választás Európa, Magyarország és minden magyar település jövőjéről is szól. Szerintem nagyon komoly tétje van ennek a mostani választásnak. Egyértelmű, sokszor elmondtuk már, de nem győzzük először hangsúlyozni. Azt hiszem mindenki érzi a saját bőrén is, hiszen ma Európának az a nagy kihívása, hogy a bevándorlás párti erők győzedelmeskednek, vagy pedig a bevándorlás nem támogató, a bevándorlás ellenes erők győzedelmeskednek. Az, hogy az Európai Parlamentben milyen összetételű csapat áll majd össze, az alapvetően eldönti majd, hogy Európa milyen irányt vesz. Pártpolitikától függetlenül mindenkinek támogatni kellene az önkormányzati rendészet megalakulását, hangzott el a Jobbik sajtótájékoztatóján. Az ellenzéki párt szerint az önkormányzati rendészet lehetővé tenni, hogy a rendőrségnek több energiája maradjon más feladatokra, így növelve a városban élők objektív és szubjektív biztonságérzetét. Ez egy olyan megoldás lenne, ami az önkormányzat jelenlegi működése alatt tevékenységet folytató rendészeti szerveknek a munkáját egységesítettük volna, egy magasabb szintre emeltük volna, és ezáltal úgy, hogy minimális ráfordítással a koordináció tekintetében javítható lett volna az önkormányzat részéről a bűnmegelőzés. A prevenció és a szűrések fontosságára hívták fel a figyelmet egy keddi szakmai rendezvényen Nyíregyházán. Sokan csak akkor nézettetik meg magukat, ha már baj van, akkor viszont már késői lehet a beavatkozás. Más tevékenységei mellett erre figyelmeztet a kórházban bő egy éve működő egészségfejlesztési iroda is.
Minden 18. percben meghal egy nő a világon mély nyakrákban, hazánkban pedig naponta fordul elő ilyen eset, miközben évente 1200 új beteget regisztrálnak. Mint a Józsa András Oktató Kórházban kedden tartott partnerségi találkozón elhangzott, a rák okozta halálozások száma jelentősen csökkenne, ha rendszeresen járnánk szűrésekre. Van ugyan pozitív elmozdulás, de a nyugati országokhoz képest még mindig jelentős az elmaradás. A behívottak csupán 30%-a jelenik meg a szűréseken, közülük is a legtöbben csak akkor, ha valamilyen tünetet észlelnek magukon. Természetesen, hogyha korai stádiumban a célzott szűrővizsgálatokat a 2 évente, illetve a 3 évente a méhnyak szűrés esetében behívásos alapon működő szűrővizsgálatot elfogadnák a lakosok is megjelennének, akkor azt érnénk el vele, hogy a korai stádiumban lehetne ezeket a betegségeket kiszűrni, azaz gyógyíthatóak lennének teljes egészében ezek a betegségek. De mivel sajnos az a jellemző, hogy nem járnak el ilyen rendszeresen a szűrővizsgálatokra, csak akkor már, amikor probléma van, így nagyon sok esetben elveszítjük ezeket a lakosokat, tehát halálhoz vezet, amihez pedig ugye nem lenne szükség, hogyha rendszeresen járnának szűrésre. Mások mellett erre mozgósítva Nyíregyházi járásban tavaly március óta működő egészségfejlesztési iroda is, amely a megyében különböző foglalkozásokkal, a kórházban lévő irodájában pedig állapotfelméréssel és javítással, egyéni egészségtanácsadással és mentális beszélgetésekkel várja az érdeklődőket. Az irodáknak a létrehozása országosan is tulajdonképpen az egészségügyi kormányzathoz kapcsolódóan is azért nagyon nagy dolog, hisz elvisszük, megpróbáljuk elvinni az emberek közé azt az információt. Ugye különböző szűrő programokat szerveznek, hogy mondjam, civil szervezetek, intézmények, maga a EFI irodák is, úgyhogy ezeknek tulajdonképpen ez a célja. És ez volt a témája a keddi partnerségi találkozónak is, amelyen szakmabeliek értekeztek a szűréssel és prevencióval kapcsolatos legfontosabb tényekről és feladatokról. A fő cél a megbetegedési és halálozási arányok csökkentése, ehhez pedig kulcsa megelőzésre való figyelemfelhívás és a lakosok egészségtudatosságra való nevelése. De mint elhangzott, az egészségesek megszólítása, bevonzása mindig nehezebb. Szakadó esőben sem maradt el a Tiszabercelig átfutás, ha több mint 100 éves műemlék szivattyú telep szomszédságában sokan álltak rajthoz és teljesítették a különböző hosszúságú távokat. A szervező Feti Vizig munkatársai mellett sok civilt is kicsábított a szabadba a jó hangulatú rendezvény. A rossz idő ellenére is vidáman melegítenek ezek a futni készülő gyerekek és felnőttek. Az immár 5. megrendezett gátfutásra érkeztek szombaton Tiszabercelre. Nem kellett sokáig várniuk a rajtra, de ott már külön korosztályonként eredtek futásnak. Amint egy 150 részvevő közül a legkisebb 2,5, míg a legidősebb 68 éves volt. Őket természetesen külön is értékelték. A felső tagozatosoknál ez a fiú lett az első. 1 éve kezdtem el futni, hát olyan 2-3 hetente részt veszek futóversenyeken, főleg nyáron, akadályversenyeken is. 3, 2, 1, rajt! Többször elsült a rajtpisztoly a délelőtt folyamán, a legrövidebb táv 500 méteres, a leghosszabb pedig 10 kilométeres volt. A versenyzők között többen voltak a szervező Felső-Tisza-vidéki vízügyi igazgatóságtól, sokan nem is egyedül érkeztek. 3 unokám, 3 fiú unokám, az előző évben a nagy már az óvis futamba futott. A kicsik, hát most még korengedménnyel, mert még nem óvisok, de azért egy kicsit kocogtak, és tavaly egy babakocsival futottam velük. Ezt most még egyszer megpróbálom. Most már kockázatos a dolog, mert igen mozgékonyak, és van benne bizonytalanság, hogy végigbírják-e a távot. A Tiszabercaligát koronáján megrendezett eseményt annak idején azzal a céllal hívták életre, hogy felhívják a figyelmet a vízügyi ágazat helyzetére és a gátőrök szerepére. Az évek során pedig egyre többen álltak befutni a civil társadalomból a vízügyi dolgozók mellé. Ennek azért is örülnek a szervezők, mert sokan nem is tudják, hogy utóbbiak mivel foglalkoznak a mindennapok során. A vízügyes dolgozók, a mi kollégáink elsősorban az ár- és behelyezővédekezéssel foglalkoznak, illetve az utóbbi időben újabb feladat jelentkezett, az a szájkezelés kérdése is, és békeidőben felkészülünk a káresemények elhárítására, vagy pontosabban az árvizek és a belvizek mérséklésére. Ez a fenntartási munkákat foglalja magába, és védekezéskor pedig természetesen ellátjuk a védekezési feladatokat a létesítményeinken.
Az egyik ismert sportszeláruház már évek óta támogatja a verseny megrendezését, ezúttal is többen érkeztek a nyíregyházi egységből, akik meg is mérettették magukat. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy a sportolásnak az örömét el tudjuk juttatni a lehető legtöbb ember számára, és emellett nagyon-nagyon fontos az, hogy ezt fenntartató módon tegyük. Tehát kimondottan fontos az, hogy a természetre, annak a védelmére felhívjuk a figyelmet, és hát ez a rendezvény erről szól minden évben. Így ebben az évben is ezért jöttünk a rendezvényre. A helyszín jelentősége mellett sem lehet elmenni szó nélkül, hiszen a gát szomszédságában egy több mint 100 éves műemlék szivattyú telepál, amelyet szombaton idegenvezetés mellett lehetett megtekinteni. Volt miről mesélni, számos érdekes történet kötődik ugyanis a létesítményhez. A II. Világháború is ideért az építkezés után, üzemelés közben, és a nagy kémény tájékozódási pontnak használták, ezért egy vízügyi tüzér kilőtte a kéményt, és 45 ősz tavaszán már újra is építették, tehát le volt tombolva az egész kémény, és újra kellett építeni. A gépeket egyébként 2-3 hónapos karbantartás után be lehetne üzemelni, annak idején ugyanis működőképes állapotban állították le őket. Mint megtudtuk, hamarosan felújítják az épületet, és állandó nyitvatartással várják majd a látogatókat. Ezüstéremmel zárta a bajnokságot a Fátum Nyíregyháza, miután az Extra Liga döntőjének harmadik mérkőzésén 3-0-ás vereséget szenvedett a Vasas Óbuda otthonában. A fővárosiak így 3-0-ás összesítéssel szerezték meg az aranyérmet. A Vasas az aranyéremért, a Nyíregyháza az életbemaradásért lépett pályára párharc harmadik meccsén. A hazaiak kezdték jobban a mérkőzést, az első játszmában 11 pontra futott a vendégektől. A második szett is hasonlóan alakult, az 22-14-re nyerte a házigazda. A folytatásban Hollósi László együttese mindent megpróbált, de csak szorossá tudta tenni a játszmát, amelyet a Vasas nyert, megszerezve ezzel a bajnoki címet is, míg a Fátum Nyíregyháza kupagyőzelem után bajnoki ezüstéremmel zárta a szezont. Kicsit csalódásként értem meg azt a mérkőzést. Nem is elsősorban a mutatott játék alapján, hanem fejben nem voltunk tiszták, tehát eléggé görcsösek voltunk, és fejben nem tudtuk kezelni a helyzetet. De hát már ezen sajnos kár keseregni ez a múlt, ezt már nem tudjuk megváltoztatni. Inkább tényleg arra kell koncentrálni, hogy egy nagyon szép és sikeres szezont tudtunk bemutatni, és tényleg, ha valaki ezt mondta volna az év elején, akkor ráírtuk volna, de hát nyilván évközben megjött az étvágy, szerettünk volna sokkal jobb befejezést, mert ha már itt voltunk a döntőbe, akkor most azért dolgozott mindenki, hogy megnyerjük. De az első két mérkőzésen nüanszokon múlt, hogy nem mi vezettünk, tehát akár lehetett volna itt is az előny, de a sportban nincsen ha. Ebben az évben a Vasasnak kell gratulálni a bajnoki aranyéremért. A kupagyőzelem, a bajnoki ezüstérem és a sikeres nemzetközi kupaszereplés a szakember szerint annak a fejlődésnek köszönhető, amilyen a csapat keresztül ment a szezonban. Arra nagyon büszke vagyok, hogy tényleg a csapat egy csodálatos fejlődésen ment keresztül. Év elején, ahogy láttuk, egyéni képzettségek alapján kevesen gondolták, főleg mi a szakmai stábból is, hogy idáig el tudunk jutni. Nyilván ezért dolgoztunk, de azért ebben rettentő sok munka volt. Illetve mindenképpen szeretném azt kiemelni, hogy egy óriási öröm volt számomra, hogy be tudtuk vonzani a nyíregyházi szurkolókat. A csapat egy közös vacsorával zárja a szezont, mely szabadságot kapnak a játékosok. Mint Hollósi László elmondta, már aláírta új szerződését, arról viszont még korai beszélni, hogy milyen kerettel vágnak majd neki az új évadnak. A hetedik helyen végzett az U20-as bajnoki döntőben a Nyíregyháza Blue Sharks csapata. A Sitku Ernő és Lekli József által irányított együttes két győzelem mellett 3 vereséget szenvedett a Szolnokon megrendezett fináléban. A torna legeredményesebb játékosának Fazekas Csaba bizonyult, akit beválasztottak a döntő All-Star ötösébe is.
Négy A csoportos és négy B csoportos klub utánpótlás csapatai vettek részt a szolnoki döntőben, ahol ott volt a Nyíregyháza Blue Sharks is. A Kék Cápák a hazaiakkal, a Pécsi VSK-val és a MAFS-szal kerültek egy csoportba. A nyíregyháziak előzetesen nem céloztak meg konkrét helyezést, a Sitko Ernő Lekli József páros azt szerette volna, ha a korosztálynál jó néhány fiatalabb játékos felvonultató együttes kihozza magából a maximumot. Ennek az elvárásnak megfeleltek a cápák. Lehet, hogy furcsának hangzik az, hogyha azt mondom, hogy minden tekintetben elégedett vagyok a csapatnak a teljesítményével, hiszen ha végigmegyünk a mérkőzéseken, akkor nem mindegy, hogy milyen mérkőzéseket nyertünk és milyeneket veszítettünk. Amikor megérkeztünk, ugye az első napon a Szolnok csapatával játszottunk, egy hazai erős csapat ellen álltunk föl, akik nagyon jó teljesítményt nyújtottak, alapvetően nem tudtunk mit kezdeni a Szolnok idegen légiósával, tehát igazából nem volt esélyünk a mérkőzésen. A következő meccset a Pécs csapatával játszottuk, akik ugye az A csoportos U20-as bajnokságnak a bajnokai alaszakasz győztesei voltak. Őket megvertük egy olyan mérkőzésen, ahol végig tudtunk dominálni és végig mi irányítottunk. Majd ugyanezen a napon délután érkezett egy következő mérkőzés ugye a MAFS ellen, ami eldöntötte, hogy ki fog a négy közé kerülni. A szakemberek szerint a torna egyik legszínvonalasabb meccsén 85-74-re győztek a fővárosiak. Az alsóházi folytatásban a csalódott nyíregyháziak 76-64-re kikaptak az óbudai kaszásoktól, majd a budapesti honvéd elleni 96-88-as győzelemmel megszerezték a hetedik helyet. A döntőpont királya és legtöbb értékindexpontot gyűjtő játékos a Fazekas Csaba lett, akit beválasztottak a torna All-Star ötösébe is. Sitko Ernő a szövetség elnökségének tagjaként is figyelte a férfi szakák közvetlen utánpótlását. Ezek alapján kellene megmondanom, hogy milyen lesz a jövő, akkor lehetek derülátó, hiszen nagyon jó mérkőzések voltak, nagyon szép küzdelemmel, és azt kell, hogy mondjam, hogy szinte minden találkozó élvezetes volt, és szépen küzdöttek a srácok. De ez nem elég ahhoz, hogyha nincsenek ott az A-csoportos csapatokban, és nem játszanak ezek a játékosok folyamatosan a csapatokban, akkor nem fog a válogatottunk komoly mértékben előrelépni. Szerintem ezen a hétvégén is bizonyították a magyar fiatalok, hogy érdemes rájuk építeni, hogy érdemes néhány játékost berakni a felnőtt csapatokba is, és lehet, hogy nem ez hozza meg a legrövidebb sikert, de hosszú távon biztos vagyok benne, hogy minden csapatnak kifizetődő, hogyha néhány ilyen tehetséges játékost foglalkoztat az A-csoportos csapatok közül is. A Kék Cápák U20-as csapata a jövő hét második felében Tallinnban szerepelt volna az EJBL szuperdöntőjében. Mivel azonban a felnőtt csapat bajnoki elődöntőt játszik, és az ellenfél Veszprém nem járult hozzá az esetleges harmadik meccs időpontjának módosításához, a nyíregyháziak kénytelenek voltak lemondani a részvételt. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer, röviden. Szükség van az utánpótlásra, ezt hangsúlyozta a honvédelmi miniszter a Nyíregyházi Egyetemen kedden rendezett katonai nap keretében megtartott előadásában. A tárcavezető bemutatta az Zrínyi 2026 honvédelmi és haderőfejlesztési programot. A fiatalokat emellett repülőszimulátorral és fegyver bemutatókkal próbálták megszólítani. Jóval kevesebben halnának meg rákos megbetegedésekben, ha rendszeresen járnánk szűrésekre, hangzott el egy szakmai rendezvényen kedden a Nyíregyházi Józsa András Oktató Kórházban. Van ugyan javulás a vizsgálatokon való részvétel terén, de a nyugati országokhoz képest még mindig jelentős az elmaradásunk. A legtöbben ráadásul csak akkor nézettetik meg magukat, ha már valamilyen tünetet észlelnek. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták április 30-án, kedden. Friss hírekkel holnap este várjuk majd Önöket, tudósításainkat addig is elérik a honlapunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra! Kedden este erősen megnövekszik a felhőzet, zápor több helyen előfordulhat, néhol zivatar is kialakulhat. Az északnyugati szél időnként megélénkül, a legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet 9 fok körül alakul.
Szerda estig felszakadozik, csökken a felhőzet, majd gomoly felhős, napos idő várható, helyenként előfordulhat záporeső, az északnyugati szél megélénkül, időnként megerősödik, a legmagasabb nappali hőmérséklet 19 fok körül alakul. A következő napokban változékony időre van kilátás, csütörtökön a változó felhőzet mellett több órára kisüt a nap, és csak helyenként ered el a záporeső. A következő napokban, a hétvégén inkább erősen felhős idő lesz a jellemző, és egyre több helyen számítani lehet esőre, záporra, helyenként zivatar is kialakulhat. A jövő hét első felében közepesen és erősen felhős területek, illetve időszakok váltakoznak, elszórtan valószínű csapadék. Az északi északnyugati szelet sokfelé erős, gyakran viharos széllökések kísérik, erősödik az éjszakai lehűlés és gyengül a nappali felmelegedés.